mai meditáció során az önmagunkkal való kapcsolatunkon javítunk majd, mert hiszed vagy sem, ez mindennek, így a kapcsolataidnak is az alapját képezi. Amilyennek önmagadat látod, ugyanolyan visszajelzéseket tapasztalsz a külvilágból. Mit tehetsz hát, hogy ez megváltozzon? Meg kell látnod magad, önnön valód, teljes szépségében. Meg kell szeretned azt, aki vagy, és meglátod, hogy a világ is egy csapásra megváltozik körülötted, ettől az új energiától. Most azonban egy varázslatos utazásra hívlak. Arra kérlek, hogy keress magadnak egy kényelmes helyet. Legjobb, ha lefekszel egy ágyra, vagy egy kanapéra, és kinyújtóztatod a végtagjaidat. Tegyél a fejed alá párnát, és ha kényelmes, akkor takarózz be. Mintha csak egy kis délutáni szúnyogálásra készülnél. Majd arra kérlek, hogy hunyd be a szemeidet, és csak a hangomra figyelj. Vigy egy jó mély lélegzetet, majd erőteljesen fújd ki a levegőt. Még egy jó nagy levegő, majd a szádon fújd ki. És kezdj el egyenletesen a saját tempódban lélegezni, ahogy neked kényelmes. És figyeld magad belülről. Halld a szívverésed, a légzésed hangját. Érzed, hogy egyre nyugodtabb, egyre békésebb vagy. A végtagjaid kellemesen ellazultak. Jól érzed magad. Tudod, hogy biztonságban vagy. Elernyednek az izmaid, elengedik a tárolt feszültséget. Megpihen a nyakad, a vállaid, egész gerincoszlopod. Egyre kellemesebben érzed magad. Egyre nyugodtabb, békésebb a lelked. És most csak önmagadra figyelsz. Ma te vagy a legfontosabb. Végy egy jó mély lélegzetet, és ahogy kifújod a levegőt, a szobád falán megjelenik egy közönséges lift ajtó. Az a régi módi fajta, amit talán még régi bérházakban láttál. Fából készült, az ajtaja üveges, és ha odaérsz, magától kinyílik. Ha belépsz, talán meglepődsz, mert a kijelzőn az áll, hogy a nulladik emeleten állsz.
talán mosolyra nyílik a szád, hiszen ez a lift azelőtt nem volt itt. Ahogy belépsz, érzed, hogy hűvösebbé válik körülötted a levegő, és megdöbbentő módon ez a lift felfelé indul el. Áthatol a mennyezeten, mintha az csak levegőből volna. Majd a háztetőn, és rövidesen elkezded felülről látni a házatokat, az utcát, ahol élsz, majd az egész környéket. Leülsz egy kis padra a lift oldalában, és nézed az alant elsuhanó tájat. Nem félsz, hisz nem is érzed a lift mozgását. Komfortos állapotban vagy, de mintha elálmosodnál. Egy darabig nézed a melletted elsuhanó bárány felhőket, és a végtelen kék eget. Aztán egy pillanatra lehúnyod a szemet, vagy lehet, hogy egy kicsit több időre. Talán nem is érzékeled, csak rövidesen egy tompa zökkenést. A lift megáll, az ajtaja kitárul előtted. Kilépsz az ajtón, a talpad puha fehér homokba süllyed. Jó meleg. Nem kellemetlen, de meglepődsz. Lenézel. Mezítláb vagy. A fejed felett pálmafák, és erősen szikrázó nap. Eltakarod a kezeddel a szemed, hunyorogva nézel körül. Egy álomszép parton jársz. Talán azt gondolod, hogy ilyen csodás helyen még sosem voltál. Lehet, hogy csak filmeken láttál hasonlót. A fövenyre kifutó hullámok áttetszően tiszták, beljebb azurkékek. Létezik vajon ennyire szép tenger a földön? Vagy ez egy másik hely, egy másik dimenzió? Karcsú törzsű pálmák a víz fölé hajolnak. Vaskos zöld leveleik, mintha a hajuk lenne. A lanyha szélben lomhán lengedeznek. Apró ezüst halak teste csillan a ragyogó napsütésben. Vagy csak a napsugarak csillogását látod a víztükrön. A tenger hívogatóan néz rád, mintha a hangját is hallanád. Gyere be! Susogja valami a füledbe, egyre csak visszhangozva. Gyere! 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 Te pedig besétálsz a vízbe.
Először csak a talpadon érzed a hűs vizet, ahogy felüdíti a meleg homok érintésének a helyét. Majd a vádlid magasságában érzed. A szíved repes. Sosem voltál még ilyen álomszép vidéken, és most mégis eljutottál ide. Már a térdedig ér a víz, majd a csípődig és a derekadig. Imádod ezt a hűs simogatást, ahogy körülvesz, és lágyan átölel a tiszta víz. Lenézel, és mosolyogva látod, hogy tökéletesen lelátsz a víz aljára. Látod a lábadat, ahogy a homokba süpped. Látod a víz alatt ringatózó apró növényeket, és a melletted elúszó színes halakat. Aprók, karcsúak, ezüstösen csillogók. Ahogy lassan sétálsz, egy nagyobb pálmafa árnyékába érsz. Megállsz, élvezed a hűs levegőt, amit a falombja nyújt. Mosolyogva nézelődsz, amikor megérzed, hogy valaki téged néz. Körülnézel, de nem látsz senkit. Ám ekkor a susogó hang újra figyelmeztet. A vízben, mondja, mire lenézel. A víztükörből egy arc néz vissza rád. Ismerős, bár idősebbnek és fáradtabbnak néz ki, mint te. Talán nem is olyan szép, konstatálod magadban, ám abban a pillanatban meglepődsz. Mert akit látsz, az nem más, és nem csak hasonlít rád, hanem te magad vagy. Abban a formában, ahogyan te látod magad. Talán meglepő, hiszen a tükörképet tekintetében keserűséget látsz. Pedig ő nem akar ilyen lenni, de nem elégedett magával. Talán szeretne szebb lenni, boldogabb, vidámabb, kiegyensúlyozottabb. Szeretne olyan lenni, akire felnéznek az emberek. Mert a kisugárzása olyan, amilyen nincs senki másnak. Talán nem érted, hogy miért kell ezt most megtapasztalnod? Miért ezt kell látnod ezen a szép helyen? A susogó hang kérés nélkül is válaszol a kérdéseidre. Te manifesztálod ezt a képet magadról a világba, érted? Megrendülve hallgatod,
te talán kezded érteni. Eszedbe jut, hogy hányszor, de hányszor becsmérelted, bántottad magad. Hányszor kritizáltad magad a tükörben, és talán, ahogy erre gondolsz, még a tükörképednek is könnybe lábad a szeme. Ahogy nézed őt, néha kisgyermeknek látod. Vibrál a kép. Minden kimondott szavadat visszhangozza a víz. És látod, hogy minden bántó vélemény, amit magadról alkotsz, fakóbbá teszi a gyermek és a felnőtt éned fényét. Megtörtebbé a szemét, szomorkásabbá a már-már előtűnő mosolyt. Én nem akarlak téged bántani, mondod ki hangosan. Épp ellenkezőleg. Azt szeretném, hogy boldog légy. Ekkor a kisgyermekkori éned néz vissza rád. A szeme hatalmas, szomorú. Talán sajnálod őt. Sajnálod magad. Te gyönyörű vagy, vigasztalod, de látszik, hogy nem hiszi el. Te szép vagy, mondod neki nem túl meggyőzően, mire kíváncsian néz rád. És talán kezdesz rádöbbenni, hogy mennyire nem szeretted, nem becsülted magad eddig. Ne haragudj rám, mondod magadban, és szeretnéd megölelni ezt a kisgyermeket. Te egyelőre nem teheted. Annyit tehetsz, hogy végre meglátod őt, a teremtő szemével, azzal az égi energiával, amelyen leszülettél, és ami nem hagyja, hogy torz képet alkoss magadról azért, mert a világ más ideákat tett eléd. Ez a kisgyermek sóvárogva néz rád. Látni rajta, hogy csak úgy szomjazza a dicséretet. Te pedig elmondod neki, hogy ő csodálatos, és mennyi jó van benne. Hogy milyen szép a lelke, és imádod, ahogy álmodozik, szereted a nevetését, és ahogy mesél másoknak. Ahogy odafigyel a bajba jutottakra, és meghatódik a filmeken. Szereted a mosolyát és a szemét, ami csíkká keskenyedik, ha nevet. Szereted az arcát, a szeplőit, minden porcikáját, és hálás vagy érte, hogy egészséges. Nem baj, ha nem olyan, mint mások, hiszen nem is akart sosem olyan lenni. Ő egyedi és különleges, olyan, akiről mindenki érzi, hogy csodás kisugárzású a lelke,
ami átragyog a személyiségén és minden egyes tettén. Már a felnőttkori önmagadat látod, szép és boldog, mosolyog, tökéletes. Istenem, gondolod magadban, hogy nem vettem ezt eddig észre, hogy ilyen szerethető vagyok, hogy nem láttam, hogy mennyi jóság és kedvesség van bennem, hogy ennyire lehet szeretni engem. Sóhajtasz egy nagyot, és ahogy kifújod a levegőt, neszezést hallasz. Megfordulsz, de a napsugarak ragyogásában csak egy sziluettet látsz. Nagyot dobban a szíved, mert hiába van messze, valamiért tudod, érzed, hogy ő az, itt van a párod. Ha már az életben is megtaláltad őt, látod is az alakját, hogy közeledik feléd. De ha még nem találkoztatok, csak az alakját látod, ahogy hátulról rásüt a nap. Érzed, hogy boldog, a lépte is ijetősek, mihelőbb veled akar lenni. Mosolyogva várod, és amikor megérkezik hozzád, meg is ölel. Hozzá bújsz, és érzed, ahogy egyé válsz vele. Érzed a bőre melegét, a szíve lüktetését, a feléd áradó, feltétel nélküli szeretetet, az elfogadást, hogy milyen boldoggá teszi a puszta jelenléted. Nem beszél, mégis tisztában vagy azzal, hogy mit jelentesz neki. Benne van minden abban az ölelésben, ahogy magához szorít. Mintha sosem akarna elengedni téged. Nem is akar, és te sem őt. Lehúnyod a szemed, és azt kívánod, bár csak örökre tartana ez a pillanat. A következő kép olyan, akár egy álom. Lehet, hogy elpillettél a kedvesed vállán. Nem tudod, csak azt, hogy könnyű vagy, és bárhová elillanhatsz, akár a nyári szellő. Most egy mese szép helyen vagy, mintha egy nyaraló hely lenne, egy szálloda. Talán sosem voltál még ilyen millióben. Álmélkodva nézel körül. Azt nem meglátsz valamit, ami vonzza a tekintetedet. Egy párocskát, akik a naplementében sétálnak. A nőn egy könnyű nyári ruha van, hajába bele-bele kap a szél, a férfi
aki kézen fogva mellette megy, félmeztelen, csak egy rövid nadrágot visel. A parton, nem messze tőlük, homokozó gyermekek épp várat építenek. Ahogy nézed őket, talán ráérzel, meglátod, hogy ti vagytok azok. Egy család, egy nagy, szerető, békés család. Talán tudod, hogy nem ez az első közös életetek, és talán nem is az utolsó. A lelketek vonza, és így módon mindig megtalálja egymást. Csak nézed, nézed a távolabbi önmagadat, és hála járja át a lelkedet. Hát ilyen egyszerű volna. Ha én szeretem magam, engem is így fognak szeretni. Latolgatod, de a választ magad is tudod. A nap egyre erősebben süt. Lehúnyod a szemed, ám rögvest megérzed a szerelmet karját a derekadon. Érzed az ajkát, ahogy feléd közelít, majd a szádra simul. A csókja édes, végtelen, örök. Te pedig boldogan simulsz hozzá. A napfény aranypettyekkel von be titeket. A hűs hullámok egyre inkább körülvesznek, ahogy a társad veled együtt mélyebbre sétál a vízbe. Érzed, hogy nem csak a forróság mosódik le rólad, de a múltad minden bánata is. Csak öleled őt, és élvezed a víz és a napsugarak simogatását. Ragyogsz, akár egy fényes csillag, a lelked tisztább, mint valaha. Már tudod, újjászülettél itt és most. Azért kaptad meg őt. Azért lehetsz most vele. Hogy érezd, mit kell tenned. Hogyan kell érezned magaddal szemben azért, hogy mindezt idelent a földi világban is megkaphasd. Hogy el tud fogadni. Hálás vagyok a tanításért, suttogod a végtelenbe, és mosolyogva úszol az azurkék vízben. Az ezüstös halraj elsuhan mellettetek, valahonnan sirályok hangját hozza a szél, de ti csak úsztok, ölelkeztek, és nevettek. A boldogság és a béke pillanatai ezek, amik feltöltik életenergiával az összes sejtedet. Érted már? Hallod újra a susogást, majd bólintasz. Soha többé nem fogom bántani magam. Döntöd el,
és arra gondolsz, hogy így, ebben az alakban akarod megőrizni magadról azt a képet, amit itt láttál. Talán több mindent elhatározol most, hogy egészségesebben élsz, hogy jobban odafigyelsz magadra, a testi és lelki igényeidre, hogy rendet tartasz magad körül. Mindezt megérdemlem, törődnöm kell magammal, mondod ki hangosan. Minden nap időt szánok majd arra, hogy elmondjam, hogy szeretem és értékelem magam, hogy büszke vagyok magamra, és hálás vagyok azért, hogy megszülethettem, és ezt a csodálatos testet kaptam. Látod, hogy a társad milyen szerelmesen néz rád. Ő ezt enélkül is tudta. Ő mindig érezte, hogy milyen is vagy valójában. Még akkor is, amikor te nem láttad ezt. Ezt a büszkeséget, ezt a szeretetteljes ragyogást, ami sugárzik. Te méltó vagy mindarra, amit az élet nyújt neked. Méltó vagy az álmaidra. Ha ott álltok és ölelitek egymást, ő mosolyog, mert tudja, hogy milyen vagy. Tudja, hogy bármi, amiben belevágsz, azt képes vagy megvalósítani. Tudja, hogy hatalmas az erőd, és hogy sokkal szebb, boldogabb lesz az életed eztán. Belefeledkezel az ölelésbe, újra becsukod a szemed, magadba szívod a tenger sós levegőjének illatát, a pálmafák lombjának susogó hangját, a vízpermetet és a napsugarak melegét az arcodon, a szerelmed bőrének forróságát és az ölelés örökké valóságát. De mintha újra emelkednél, úgy érzed, vagy az álom vett a szárnyaira. Lebegsz könnyedén, akár egy tó pihe az éterben. Súlytalan vagy, ám de fényesebb, akár a legragyogóbb napsugarak. Aztán ereszkedni kezdesz, és lassan megérzed magad alatt az ágyad puha ölelését. Újra csak a lélegzetedre figyelsz, ahogy beszívod a levegőt, és megemelkedik a mellkasod, majd amikor kilélegzel, akkor elernyed. Hallod az ablakodon átbeszűrődő zajokat, és egyre inkább tudatosítod magad a jelenben. Kezded újra érezni a végtagjaidat, egy kis bizsergést, mint amikor kellemesen kialudtad magad, és lassan
mocorogni kezdesz. Elkezded tudatosítani magad a testedben, és visszahívod a figyelmedet is a jelen időbe, ide a szobába. De nagyon jól érzed magad, kipihent vagy, boldog, békés és elégedett. Veszel még néhány jó mély lélegzetet. És majd, ha úgy érzed, hogy készen állsz rá, kinyithatod a szemed. Te tudod, hogy ettől kezdve minden más lesz. Elmosolyodsz. Itthon vagy. Megérkeztél.